Sziasztok, úgy néz ki, hogy akkor egy kicsivel több mint egy hét késés után én is eljutottam oda, hogy játszok ezzel a játékkal. Remélhetőleg meg fog térülni az egy hét késés. Indítom is, hogy van valami cutscene az elején, nézzük, aztán mondom a nyitó gondolataimat. Már kapásból ehhez a két logóhoz sokat hozzá tudok fűzni, csak szólok. Ja, hogy izomból kell nyomni a sticket, hogy rendesen görgessen le. Oké, okay. Jól indulunk. Accept. Nyomva kell tartani. Hú, mi ez a lag? Jó, oké, okay. Lapozzunk. End user agreement. Ma még a végére érünk. Lassan, de biztosan. Oksa. Jól van, jól van. Első két lépés letudva. After eons of tyranny, the demon god Adir was finally overthrown by humanity. Though fear of his terrible power endured. And so was formed the hallowed Sentinels. Our duty being to stand vigil for signs of his return. Even exile to another realm could not silence the fallen god forever. And in time, Adir's malignant influence pervaded the world once more. In his hunger for vengeance, Adir orchestrated the return of his demonic army. Light was swallowed by shadow, and with it, hope. A new, grim champion arises, the Dark Crusader. And perhaps it will indeed come to pass. That only they who shun the light in order to fight the darkness possess the power to defy a god. Úgy néz ki, hogy végre megkaptuk a menüt. Láttam már pár szegmest a játékból. Kapásból a hangokat lejjebb kell venni. Adjust brightness until the icon is barely visible. Az gáz, hogy én nem látok semmilyen ikont egyébként. Ah, na azért jól van. Hát én biztos, hogy nem fogom a Brightness 25-ösön hagyni, szóval szerintem menjünk vissza az 50-esre, az a biztos. Jó kis aranyi középút. Na szóval, mielőtt elkezdeném, láttam pár szegmest a játékból, egy kis gameplayt, meg ugye a trailereket együtt, néztem én is mindenki mással. Mármint, hogy nem egy időben, na, értitek? És az a helyzet, hogy van pár dolog, ami miatt a legjobb esetben is sajnos csak szkeptikusan tudok hozzáállni a játékhoz. Úgy gondoltam, hogy miközben itt beállítgatom a dolgot, pontosabban miután, hogy ne süketüljünk meg a zenétől, ezekre kitérek. Szóval egy pillanat türelmet kérek.
A graphicsnál a render módot performance-ra és az összes szart kikapcsolni. Motion blur, film grain, kromatikus aberráció egyik se kell. A legutóbbi patch-el én azt hallottam, hogy valaki ezeket beállította és konkrétan visszaálltak. Na mindegy, remélhetőleg nekem most így maradnak. Oké, 70%-on remélhetőleg jók leszünk, nem invertálunk, vibráljunk, auto change target. Nem vagyok benne biztos, hogy az jó. A kamera speed-en emeljünk egy kicsikét. Grievous strike, gondolom ez akar lenni a critical. Lejön a target lock, csinálom. Nem. Ez olyan jó, hogy ott van a settingnek a neve, és akkor a leírás az ugyanaz. Play changes, multiplayer. Hagyjuk az online-t a picsába, ugyanis hallottam, hogy van PvP. Nekem nem hiányzik, hogy most itt bárki engem baszogasson. Szóval... No, meg gyorsan megsasolom a kontrollokat egy pillanatra. Jó, oké, menü, gestures, el egy blokk, range vagy a lámpás, heavy attack, light attack, ellásváltás, user item, interact, dodge. Oké, jó, ez eléggé olyannak tűnik, amivel már találkoztam rengetegszer, meg gondolom, sőt nem gondolom, mert tudom. Úgyis lesznek tutoriálok. Na akkor az egyik problémám az kapásból az, hogy ugye a trailerek alapján azért azok eléggé fölhypoltak ezt a játékot, és a végső formája, mivel ugye láttam gameplayt, azt nem mondom, hogy csúnya, sőt szerintem kifejezetten szép, még úgy is, hogy egyébként meg nem mondanám, hogy az Unreal Engine 5-be lett írva. De úgy gondolom, hogy azok alapján, hogy a trailerek hogy felhypolták, meg láttam egy olyan verziót is, amikor a developerek játszottak vele, ez egy kicsikét már a borderline átbaszás és a false advertising kategóriába esik, nem olyan extrém szinten, mint amit a Dark Souls 2 csinált, de... Ja. Arról nem is beszélve, hogy ez a Dark Crusader, aki itt volt most a trailerbe, meg az összes többi trailerbe a játékról, ez átlag halandóknak nem elérhető, csak miután kivittük a játékot egyszer. Azonban a csókos... Bocsánat, azonban azoknak, akik fizetnek most itt érte körülbelül 3000 forintot, vagy megveszik a Deluxe Edition-t, azoknak elérhető. Hát nem tudom ti, hogy vagytok vele, de szerintem eléggé gerinctelen féreg dolog az, hogy ha megveszed a Deluxe verziót, vagy pluszba fizetsz sima verzióra, akkor játékbeli előnyükhöz juthatsz. Nem is kicsikhez még hozzá, ugyanis az a karakter körülbelül kétszer olyan OP, mint az összes többi. Na mindegy. A másik ilyen vészvillogó az a csapat, aki csinálta a CI Games, de nevezzük nevén a gyereket, City Interactive. Mint amikor megpróbálsz új életet kezdeni, új személyazonossággal, de a múltnak a bűnei nem hagynak nyugodni, és előbb-utóbb utolérnek. Ez a City Interactive, ez egy lengyel csapat, már ez sok mindent megmagyaráz egyébként. Amikor én középsulis voltam, akkor ez a haveri körömben úgy terjengett körbe, mint egy vicc, amit mindenki ismert, azaz valaki kimondta, hogy City Interactive, mindenkiből egyszerre tört ki a röhögés. Vannak a világban, meg a kombatban tök érdekes dolgok, mint mondtam, szép, meg az az Umbra World is jó, van egy plusz világ, ahova át lehet menni, meg néha át is kell menni, például ha tovább akarsz jutni bizonyos helyeken, vagy ha farmolni akarsz, meg ilyesmi. A kombatban is vannak jó dolgok, de például az alap mozgás, meg az ilyenek, az sajnos visszahozta az elődnek a az elődből származó PTSD-met, meg sajnos... Abból a játékmenetből, amit láttam, akarva akaratlanul is egy kicsikét az elődnek ez a görcsös erőlködése jött át, hogy mi túl akarjuk szárnyalni a szószt azzal, hogy mi berakunk kismillió mechanikát, kétszer annyit, háromszor annyit, stb. Arról nem is beszélve, hogy ez az Unreal Engine 5 szerintem egy hatalmas túlvállalás volt. Mondom, szép a játék, személy szerint az Elden Ring meg a Lies of P szerintem szebb, de... Tök mindegy, hogy ki mit gondol, rohadtul nem látszik, hogy ez Unreal Engine 5-be lett megírva. A performance-on viszont látszik, hogy konzolon is laggok vannak töltőképernyőknél. A cutscene-ek azok épp, hogy a 30 FPS tartani tudják meg. Láttam már olyan cutscene-eket, amikbe konkrétan a vér pixelesen folyik, bazd meg. Meg ilyenek. Szóval... Ja. És persze most lehet jönni azzal, hogy én mégis hogy a faszba rendelkezhetek átfogó képpel a játékról, amikor technikailag én még nem is játszottam vele sehogy. Azonban a világ úgy működik, hogy van egy olyan rusnya srác, hogy első benyomás. És ha az rossz, az eredmény ez egy elég szép mély gödröt, ahonnan nem a legkönnyebb kimászni, pláne hogyha úgy döntesz inkább, hogy még mélyebbre ásod magadat fasságokkal. Nem azt mondom, hogy ez a játék ebbe az irányba halad, csak mondom, én szkeptikusan állok hozzá.
És plusz egy dolog, ez mondjuk nem a játéknak a hibája, ezt nem tudom a játék nyakába varni, nem is lenne fair. Igazából elmélkedhetnék azon, hogy az egész világ egy elbaszott szar ilyen szempontból, hogy minden dolog, aminek van fanbázisa, ott ez a probléma, ez jelen van. Ez mégpedig az, hogy körül a játék körül is rendkívül gyorsan kialakult, pontosan ugyanaz a gerinctelen, gusztustalan, visszataszító, erőlködő, túlérzékeny, nyivákoló, tesztoszteronmentes, töménytelen mennyiségű kisfaszú energiát sugárzó, toxikus pozitivitás. Rövidítve, te természetesen mondhatsz véleményt a játékról, de az csak jó lehet, elvégre, hogyha utána bármi negatívat vagy közömböset mondasz, akkor hát amúgy is a kurva anyádat, meg te ezt nem teheted meg, meg biztos csak azért mondod, mert nem tudsz játszani, és egy egész hadseregnyi ilyennel kell szembenézned ebben az esetben. Nem fasza. Nagyon nem fasza. Ezzel a jelenséggel torony magasan torkig vagyok, basz, kitele van vele a tököm, és lassan elérek arra a pontra, hogy robbanok, és az nem lesz szép. Például PC-n ugye eléggé botrányosan fut, és akkor jön pár elitista ember, aki teljes gázzal, aki tövig nyomja a gázt a kópiumsugár úton azzal, hogy jaj, csak egy 40-90-es kártya kell hozzá. Persze, biztos mindenki egy milliót fog videókártyára költeni, bazd meg. Jaj, atya úristen. Tehát az a sok fasság, amit olvastam, idézőjeső vélemények címszóval erről a játékról, hát lezápult az agyam 6-szor. Meg amikor azt vesszük alapnak, hogy melyik kritikus mennyire értékelte a játékot. A mai napig a világnak az egy, a sorsnak a fintora bazd meg, hogy ebből valaki meg tud élni. Tehát, hogy láttam, hogy például ki lett rakva egy kép a játék, hogy XY kiadó ennyire értékelte 10/10, 9/10, a kritikusoknak a többsége egy neve nincs senki volt, az meg ugye ezek megvásárolt vélemények, és amikor egy olyan pénzéhez csíra bagást, mint az IGN is csak egy 8/10-re tudsz megvenni, hát az egy elég nagy red flag. Szóval nekem így az első benyomásom ez volt a játékról. Remélhetőleg nem fog annyira csalódást okozni. Na de nézzük. A Dark Crusader akkor kilőve, mert ez csak a csókosoknak elérhető. Please forgive me, and steer this weapon of deliverance to a worthier servant than I. Nagyon laggolnak ezek a cutscene-ek, gyerekek. Mondom, a 30 FPS-t nem bírják tartani a cutscene-ek, gyerekek. Unreal Engine 5. Nem lett volna egyszerű tényleg előző engine belefejleszteni, és talán kevésbé lesz szép, de mondjuk performance ugye nem fog kínlódni. Na, gyorsan átnézem a klasszokat. Ugyanis a karakterkreálótól, miután én másnál láttam, rákot kaptam kétszer is. Gyorsan. A statok azok így kicsit meg vannak cserélve, de gondolom Strength, Dexterity, gondolom az Agility a Dexterity, Endurance meg a Vitality magától értetődő, a Radiance-ről azt hallottam, hogy az ilyen Holy Damage-es történet, az Inferno meg Fire Damage, szóval varázslással kapcsolatos statok.
Ja, itt külön rá kell nyomni, hogy átmenjen. Hát azért, azért kínlódik itt az asszeteknek a betöltésével a játék elég rendesen. Meg ez a része nem is annyira szép szerintem. Advanced class. Ja, tehát, hogy itt konkrétan bizonyos klasszokhoz oda van írva, hogy javasolják-e mondjuk kezdőknek, vagy sem. Pirate Cultist. Na, ez viszont jól néz ki szerintem. Condemned. Saját felelősségre. Ja, igen. Minden statja 9-es. Egyébként az a szegecses rabszolgamaszk bejön meg minden. Ja. Majd megyek ilyennel is, de szerintem elsőre... Hát... Hallowed Knight. Őszintén fingom sincs, hogy mire akarok még pakolni. Menjünk ezzel. Mi is az, hogy Body Type B? Meg a... Ja, a... Vogue fasságokat rá kellett terültetni a játékokra, és az a male meg a female helyett most már ilyeneket írja. Tényleg, gondolom az alcsaj, mert ez a vékonyabb, és... Ja. Igazából... Választhatom ezt. Ja igen, na várjuk, ez a karakter kreáló. Hogy konkrétan a modell nem bírja valós időben lekövetni a változtatásokat. Hát gyerekek, nem tudom... Nekem ez nem... Tehát amikor föllapozom az értelmező kézi szótáratot, hogy Unreal Engine-öt, akkor nem ezt a képet képzelem oda. Szóval úgyis páncélozva leszek, én azt mondom, hogy ezt telibe leszarom. Jó, nevet változtassunk. Oksa. Jó, majd az itemeket nézem, hogy miket kaptam, de... Szerintem így jók leszünk. A karakterkreálós menüpont az egy vicc kategória, meg tényleg bazagat töltőképernyő is így laggol. Performance módba persze. Sokaktól hallottam, hogy jaj, tökéletesen fut. Mihez képest tökéletesen? Great potential dwells within you, doubtless, for you to be chosen thusly. And so does Aureus' wisdom guide my hand in the bestowment of this subsequent boon. Tehát a Dark Crusader ledobta a lámpát valami szakadékba, ahol ott voltam én. És te hogy kerülte ide, meg ki vagy te egyáltalán? Jó, majd megkereslek. Nem tudom ki vagy, de megkereslek. Egyőre azt se tudom, hogy én ki vagyok. Mondom, nekem úgy jön le, hogy itt ledobták a lámpát, és véletlenül én voltam itt, és én találtam meg. Na, PC-n egyébként ez a rész nem számít, hogy 40-90-esed van, meg ilyesmi. Itt permanensen 2 FPS-ed van a legeslegelején. Na de, mondom itt a faszább dolgokat is egyébként. Ó, ez a kamera speed, ez jó lesz. Mint mondtam, szép a játék, de nem érződik az UE5. Meg ami nem tetszik, hogy nagyon-nagyon-nagyon erdje a mozgás. Ez a futás. Kibaszottul irreálisan gyors, és ez a dodge. Átdodzsolsz a fél pályán is, még akkor így ráng is egyet a kamera. Meg ahogy haladsz előre, kismillió tutoriál van, és egy csomószor csak az van, hogy csináld ezt, ilyen is van, csináld ezt, de a miértjét azt nem mondja meg a játék, de ahogy látom, itt is van ilyen szorzó, mint az elődben, hogy öld le az ellenfeleket, és gondolom, hogyha nem mentesz, akkor ugye egyre több XP-t kapsz. Oké, jó, itt tudok mozogni. Egyébként a kombattal kapcsolatban vannak tök jó megoldások, például a block meg a parry,
az eléggé sarkalatos pont lesz itt is, jobb, mint a dodge, ugyanis, hogyha blokkolsz vagy perizel, akkor vissza tudod tölteni a szürke HP-dat, itt ezt Withernek hívják, konkrétan olyankor Wither damage-et kapsz, és azt hallottam, hogy ez meg se tud ölni. Tehát ilyen szempontból a játék eléggé engedékeny, ez speciál ott tetszik benne. Meg elvileg, ugye háromszöggel lehet állást váltani, hogy két kézbe fogom a kardot egy kézbe, és elvileg ezt mit kombó tudom változtatni, hogy mondjuk ütök kettőt, megnyomtam közben a háromszöget, és a kövi ütés... Na tehát, még egyszer? Aha! Na ez speciál tök jó! Charge old heavy, oké. És utána két kézbe váltok. Jó, ezzel majd fogok kísérletezgetni. Aha. Nem tudom, hogy a pajzsnak itt izé... mi lesz a... mi a nevéje? Olyan szempontból szerepe már, mint hogy... Itt írja valahol a játék, hogy... Block Protection... Physical Holy Fire Wither Stability... És egy pajzs pedig... 46%... Aha. Tehát a pajzs az itt ennyivel lesz jobb. Jó van, igazából ha már megkaptam, akkor használjuk. Encumbrance, ja, az a súly, médium, éppen hogy egyébként. Medium heavy hibridbe vagyok, oké. Okay. Sanjina Rix. Gondolom ez a healing item. Briostone pair. Ez meg olyas, mint a Life Gem, hogy ez is heal-el csak így overtime. Gránát! Oké. Okay. Throwing hand. Ja, tehát, hogy igen, itt külön kell váltani a dobókéz. Külön kell váltani a dobókéz és a lámpás között, így tudsz dobni. Aha. Jó, oké. Valószínűleg most így eldobtam az összeset. Azt hittem, hogy unlimited, nem baj, úgyse throwing weapon-ös buildet terveztem. Itt a lámpás. Elvileg ezzel lehet átmenni a másik világba, meg különböző szép dolgokat csinálni, de majd most a tutorial az úgyis. És mondja, oké, okay, quick attack, heavy attack, jó van, oké, okay, oké. Okay. Jó. Egy kicsikét én mondok egy olyat, hogy a fényerőn... anyád. Szóval... Hú, de szar a menü. Hol a display? De nem saturation, contrast, na... Brightness... Jó, most egy jövőre fölvittem. Aha, így már kicsit jobb. Igen. És akkor az állítsd addig, amíg a izé az látható lesz. Jó, oké. Okay. Az a 20%-nál volt, ez 70-esen nekem kell. A kamera sebessége viszont meg vagyok elégedve, hogy elsőre sikerült a jót beállítani. Jó, ez a dodge, ez viszont ez nagyon-nagyon aránytalanul. Furán néz ki. Oké. Okay. Annihilated Vigor Skull. Ja, itt gondolom a Vigor a currency, amivel szintet lehet lépni. Pakoljak Infernura és Radiance-re, hogy további infót nyerjek a tárgyakról. Ez Infernura és Radiance-re kell pakolni. Zseniális. Oké, okay. Lock target, switch between targets, jó. Na ez volt egy peri. Oksa. Jól van. Meg egy kicsikét az a bajom vele, hogy úgy tűnik, hogy nincsen semminek súlya, amit csinálok. Egyszerűen, hogy így oké, hogy rezeg a kontroller, de így azon kívül...
most így a Perrynél is csak onnan tudtam, hogy Perry volt, hogy így berezgett konkrétan, és ennyi volt. De lehet csak hozzá kell szokni. Tudja fasz, oké, jó, sprint. Ez irreális, hogy ez kinéz. Ez még mindig nagyon sötét nekem. Jó, oké, első akadály letudva, átugrottuk, király. Dash and roll. Jó. Nem csak, de a Charger Heavy az pontos, ahogy... Hú, bazzik, de izomból le kell hozzá nyomni is. Inventory... jó, oké, ez világos. Ranged combat. Jó, oké. Aha, most ott nekem két piros csíkom van. Ez azt jelenti, hogy... Ja, mondjuk kifogytam, igen. Mutatja a stamina alatti csík. Jó, oké, nem baj. Ja, ezt gondolom amiatt kéne, hogy le tudjam onnan szedni azt a cuccot, pillanat. Fire damage-ja tudom befolni a fegyvert. Az mondjuk így elég tré, hogy kapásban az elején eldobáltam az összes gránátomat, és most egy alap cuccot nem tudok onnan leszedni. Az komoly. Nem baj. Jó, majd ha szerzek gránátot megint akkor, vagy majd, ahogy látom, ez töltődni tud. Jó. Oké. Okay. Majd range módozok. Igen, a molyok jelzik, hogy merre kell menni. Urális entitás. Például az a szemes vagina virág. Meggátolja, hogy tovább haladjak. Na, ezt elismerem, ez mondjuk faszán néz ki. Ez faszán néz ki tényleg. Oké. Ahol molyok vannak, ott használjam a lámpát, mert ott van valami umbrális érdekeltség. Oké. Okay. Csak umbrál módba tudok... Csak umbrális módba tudok közlekedni bizonyos helyeken. Ha, jó. Ez nemzetközi helyzet. Egyre fokozódik. Wooden cross. Ó, meg itt külön bele kell menni ezekbe a... L1, R2 egyszerre multihitatak. Á, jó, majd kipróbálom ezt is mindjárt. De kaptam throwing rockot is. Jó, király. Gondolom visszamenni nem fog tudni, de... Csak azt a követ, ha úgy charge-olni lehet a dobást. Jó, oké. Ezt majd valószínűleg föl tudom szedni később, vagy a faszom se tudja. Nem kellett volna eldobnom az összes gránátomat. Azt hittem, hogy végtelenségig tart. Hát, de ha más nem, akkor majd később megvan. Attack combinations, igen, ez erre már én is rájöttem speciál. Összejött az a Perry. Wooden cross, ez mire szkél el? 78 plusz 3. 87 plusz 1. És mi lenne, hogyha én most a... Tehát, hogy mivel úgyis vissza tudom tölteni a HP-mat, mi lenne, hogyha én itt most...
nyomnék inkább egy dual wieldet. Ó, igen. Így ott van a dual wield, és például, hogyha a dual wield közben háromszögre váltok, akkor... Aha. És csak az egyik fegyvert tudom két kézbe venni? Aha, ez speciál jó. És hogy néz ki a charge-old két fegyver? Bázis. Jól van, dual wield-eljük. Hogyha összejön a parry, akkor úgyis nagyon minimális sebzés kapok. Ah, jó, oké, vissza tudok itt jönni, na. Ezt a komplikációt, amit itt magamnak csináltam, még egy wooden cross. Igazából az elején be is rakhatom ezt, mert most 78 plusz 3, de ez meg kettővel ad kevesebbet paraméter, tehát na, jobban jövök ki damage-ből. Na, Jézus nevében dupla fa keresztel. Dupla fa keresztel osztom a halált. Healing, oké, okay, jól van. Saint Generix az elsődleges. Jó, quick access történet. Umbra Rifting. Rift by holding to transition to Umbral. Aha, tehát hogyha a lámpással megnyom a négyzetet, akkor megyek át az Umbral világba, de csak bizonyos pontoknál tudok kijönni, olyan öreg bácsi fejű pitypang szobroknál. Umbral. Na, a látási viszonyaim egyből jók is. Oppá, szürkére váltott a HP. Ez a bajom az ugrással meg a futással, hogy konkrétan momentum, és utána meg bazd meg a Isten fasza se állít meg. Most meg beakadtam. Jó, oké, ez idáig faja. Soulflay Obstacles. Ugyanúgy L2-ből indíthatom, és L2. Kitéptük a cicijét a helyéről. Jól van. Kés. Ellenfeleket is lehet soulflayelni. Ki tudom szívni a lelküket? Jó, és miért nem töltődött vissza egyébként a HP-m, csak már a fele szürkébe van. Na mindegy. Egyelőre jól fut egyébként. Jól van. Ennek a lámpásnak amúgy ilyen lassú az animációit, nem tartok nyomva egyébként semmit. Siphoning. Ah, hogy ez nincs ingyen. Ha ellenfélben lelket akarok kiszívni, akkor ahhoz egy ilyen soulflay slotot, egy ilyen kék gömböt elhasznál, és ezt újra tudom tölteni. De nyomva kell tartani? Jó, oké. Okay. Egy kicsit körülményesnek tűnik, de értem, mit akart a költő ezzel mondani. Szét is tudok ütni. Wither. Aha, az összeset elvesztem a szürkéből, hogyha eltalálnak, viszont, na tehát ezért jó blokkolni. Mert úgyis csak Wither damage-et kapsz. Aha, szépen vissza is jött az egész, jó. Jól van, jól van. Egyelőre, ahogy látom, csak egy ilyen soufflé. Soufflé charge-on van.
ez blokk volt. Blokk volt, mert kaptam Wither damage-et. Viszont akkor sokkal inkább megéri tényleg erre menni, mint itt dodge-olgatni, meg ének, mármint hogy biztos lesznek olyan támadások, ahova innó mine pádre, ahova az lesz a megoldás, de nekem úgy tűnik, hogy jobban megéri, mert most kap sebzést, de ki a faszt érdekel, amikor úgymond vissza tudod csinálni. Hát nem mi vagy. Ah, item, úf. Saintly Quintessence. És te mi vagy, meg... Wither ellen növeli a damage-et. Inventory. Ezzel a healing cuccot lehet upgrade-enelni. Szóval van plunge attack. Oké. Amúgy le is jöttem volna... Nem, erre kell jönni, várja. Ja nem, oké. Itt lezúgtam azért, hogy utána fölfele mehessek. Király. Itt nem igazán tudtam kiszedni a lelkét, mert valószínűleg nem volt neki. Mondjuk ez nem értem még kell nyomva tartani. Elég lenne. Aha, jó, meg ezt akkor arra lehet használni, hogyha hiányzik valamennyi a HP-mból, azt át tudom konvertálni Wither-ré, szürkévé, amit meg vissza tudok ütni. Dread. Aha. Minél több időt töltök az Umbral Realm-be, annál keményebb ellenfelek. Meg egy kicsikét is úgy tűnik, hogy most ott az második ütést azt így elég erőködve csinálta. Tehát, hogy lenyomtam ezt is. Jó van. Hogy ettől nyűszög a karakter, hogy... hogy beleüt a falba, és elakad. Oké, bordázott létre. Egy tízes szorzó, most már akkor jobban kapom az XP-t, gondolom. Aha, ott az öreg bácsi izé, virág. Az kell nekem. Na, gyere csak ide. Hát az félre ment. Ja, hát igen. A target lock az nem ártana az ilyenekre. Aha. Kiszállítottuk a vagina virágot. Jó, okés. Kapta Jézus igéjét a dupla kereszttel. Ha elegyen, meg rúgni lehet. Be tudok rúgni. Az, hogy kit vagy mit, az nem számít, de be tudok rúgni. Majd nézem. Jó, oké. Aha, és amint kijöttem az Umbrából, annyi is a... szorzónak. Csak ott lehet farmolni. Abandon Red Cups. Yep. Activate Vestige.
Legutóbb ilyen életek újra, hogyha az Umbrában megpusztulok. Jó, a multiplayert leszarjuk. Nem érdekel. Mire kéne pakolni? Hát egy szintet tudok lépni. Agility. Kőkemény egyenlő az attack power. Jó, mondjuk e-scalingtől nem értem, hogy mit várok amúgy. Jó van, nyomjunk egyet a strength-túra. Jó. Ó, ja igen, mivel ugye a tárgyaknak a felszedése, meg az ugrás ugyanarra van megfelelve futás közben, meg a... ilyesmi, ezért, hogyha bármilyen akciót akarok kezdeményezni, akkor előbb... várjon meg, míg a karakterem megáll. De rossz. Kaptam egy térképet, azt lehet használni. Ki van szürkítve az összes menüpont, szóval gondolom nem. Na nézzük. És most tanít meg a játék blokkolni. Aha, tehát az ellenfélnél itt úgy néz ki a stamina, amit ugye át kell törni a kritikálhoz, hogy van a target lock körül egy ilyen körbe, amit le kell verni, és hogyha levertem teljesen, akkor vagy charge-olt heavy, vagy parry, vagy pedig rugással tudom térdre kényszeríteni a Otto. Opi. Az egy grab volt. Oké. Okay. Kicsit olyan furcsának tűnt még ott az időzítés, hogy amikor úgy éreztem, hogy jól csinálom, akkor megsebződtem. Amikor meg úgy éreztem, hogy nem csinálom jól, akkor meg jó volt. Ja, igen, ez az, aki megölte a Dark Crusader-t. Ezt láttam, hogy itt technikailag lesz egy halálunk, mert szóval nem számít. Jó van, tessék, vigyed a lámpást, kit érdekel. Kicsi is laggol a cutscene. Laggol a cutscene permanensen, bazd meg. Jó, oké. Itt akkor gondolom meg kellett halnom. Be tudok granátot dobni egyébként. Most már úgy néz ki, hogy igen. Tele van most a csíkom, és ugye az hármat foglal. Hármat fogyaszt. Jó, oké. Bloodborne-ból lopott izé, hogy néhány ellenfél felveheti a cuccodat. Ezt most nem mondod, hogy ennek külön animációja van. És közben is lagolt egyet a játék, zseniális. Hát gyerekek, mondom, nem csúnya, de...
Jó, akkor itt most... Most meg kellett halnom, és volt egy rövid cutscene, ahol azt se tudtam, hogy milyen fasz történik, de gondolom jó. Hát akkor haladjunk tovább, ezt tudjuk le ennyivel. Jó. Jó. Legyen. Fine. Flayed skin. Ah. Igen, amikor már az umbrál is jelzi, hogy bátyja erre nem kéne menni, akkor... Ja. Azt majd úgy... Máshonnan. Ez a vöröses égboltos történet, ez így tetszik, de... Ez az ügetés. Umbral Parasites. Szimbiózis, néhány ellenfelet umbrális paraziták birtokolnak. Buffolják őket, szóval... In nomine Padre, a fehér Jézus nevében parancsolom, hogy hagyd el ezt a testet. A kurva anyád. Ja, várjál már! De... Ja, nyomva kell tartani itt is. L2 és R1 nyomvatartás. Még szerintem sokkal egyszerűbb lenne, hogyha csak simán... Már második térkép darabot kaptam egyébként. Meg valami lenyúzott bőrt. Ja, most megint át kell mennem. Megint umbráloznom kell, de így most teljes gázzal. Oké. Aha. És így áthúzom. Sa. Töltsünk egy kis szuflét. Mondjuk pont nem töltődött semmi, na nem baj. I always wondered if there were others. You're probably thinking that lamp's just a tool to be used as you see fit. Ez volt a cutscene, ez a faszia, a közalapján felismerem. Mark my words. I don't know who you are, but since it seems a deer has you marked, making you a bigger threat. Rogue ourselves as both. If you'd know any kind of freedom, I've defied the wills of God. If you'd know any kind of. Okay. Hát az upgrade-et azt szerintem elfelejthetjük egyelőre még, ja? Igen, egy olyan. Sok kéne. És... Aha, visszament a szorzó... 1-0-0-ra. Múlt töredékeit az umbrárán be így vissza lehet játszani, vagy ilyesmi. Jó, oké, na akkor umbrálozunk. Hogy a checkpoint ez.
Aha, a szorzó csak itt jelenik meg amúgy. Kapok itt mindent egyébként, és a felébe se vagyok képben. Nem baj. És ezt újra és újra vissza lehet játszani, gondolom, ugye? Aha. Összejött egy Perry azért. Ó, nem is kicsit, nagyon. Alapvetően nekem ez megy, úgy érzem, amit a perrizés egyelőre. Csak remélhetőleg itt nem kell izomból. Bár eléggé nehézkesen emeli föl, szóval lehet, hogy itt is le kell majd szakítani a mutató ujjamat, mint a Lies of Picsába. Itt most ki is tudnék menni. Ennek az Umbrának, de én most mondok egy olyat, hogy itt most... Itt most szerintem én most kijövök. De sima világot se ártana fölfedezni, azt vágom, hogy majd akkor itt lehet farmolni meg minden, de itt most akkor... Érintsük meg az öreg bácsis mikrofont. Jó, oké. Csak már érdekel, hogy az ellenfelek egyébként ugyanazok é. Hát gondolom, igen. Földön is lehet őket sebezni, nincs iframe-ük, amikor kelnek föl. Oksa. Ezt jó tudni, ezt előnyömre is fogom fordítani, valahányszor csak lehet. Hú, mekkora láda, bazeg, XXL. Hallowed Condemnation. Te mondod, bátya? Ez a Hallowed Condemnation. Hú, bazd meg, ó, bazd meg! Próbáljuk csak egy granátot. Hát az nem volt túl a célos. Aha, meg sokáig vagyok az animációkba, szóval ja. De legalább a heal az egy jó adagot visszahílel az elején. Oké, az így nem rossz. Abba ott a parazita. Na majd mindjárt. Ugye kiműtjük belőle. Na, gyere csak közelebb, barátom. Nem akarok céltáblát csinálni, és seggembe. Vissza, ugye? Ja, ugyanoda jövök vissza. Oké.
téged onnan eltakarítunk. Hát hiába. A Szent Jézus dupla keresztet azt. Na. Négyzet. Egy kődarab. Hú, micsoda zseniális Unreal Engine 5-ös animáció, hogy dezintegrálódott a hulla. Pilgrim set, legalábbis ami megmaradt belőle. Valamiért nem csinálta a riposztot, na nem baj. Nem kell mindig összejönni, ajaj. Ott már valami keményebb gyerek lesz. Mindjárt megnézem a másik fegyvert, amit kaptam, csak itt most már egy kicsit biztonságos helyet találni kéne. Ammunition pouch. Oké. Okay. Ein Moment bitte. Tehát akkor a... 10 agility kell hozzá. D-D-. C-E. Broken Sword, vágod? Pakoljak 10-et az agility-re és nézem meg amúgy, mert ahogy látom ez... Ez tud bleedet, bazd meg! Jó, akkor pakolok agility-re és majd két kézbe fogok rohangálni azzal, addig a dupla Jézus kereszt az így azt mondom, hogy jó lesz. Most még nem mintha tudnék amúgy is fegyvert upgrade-elni, meg ilyesmi, szóval igazából... Ja. Mégis ne próbálja ki több különböző dolgot. Olyat szabad, ugye? Aha, oda nem lehet. Jó, akkor majd másik oldalról. Határozottan le kell nyomni itt is. Különben a HP-n bánja. Ajaj! Oh, várjunk már egy kicsit. Valami nagy darab állat, hát igazából. Jó, igazából eljöhetek erre. Nyomtam a vége fele már az L1-et folyamatosan. Hú, bazd meg. Fura ezzel valami, hogy ez a néha azt érzem, hogy... Tehát amikor összejön, akkor azt érzem, hogy nem csinálom jól. Amikor meg úgy érzem, hogy jól csinálom, akkor meg... Jó, határozottan kell lenyomni itt is az egészet. Ez a történet. Se baj. Nem volt olyan hű, de sok kemény ellenfél odáig. Az érdekelne, hogy van a paraziták is újra spawnolnak a... dögök be. Na igen, meg ez a parry animáció, hogy ez a... Néha összejön, néha nem. De katasztrofálisan szar a target lock, azt a kurva élet. De hogy ez pontosan mit is tud, hogy ez hova vezet engem. Gondolom szerint ez egy másik játékosnak a halála.
Nagyon durván lekövetnek ezek a varázslatok. De ott megint hova... Fú, nem, ez az elakadás, ez kutyaszar, gyerekek. Ha a Lies of P-be idegesítő volt, akkor itt még inkább az. Meg lesz majd a 10 agility, akkor majd... Na majd ennek a kétkezes kardos gecinek, na majd kiszedem a lelkét Soulflay-jel. Ja, inkább legrosszabb esetben is lesz egy blokk, ha vissza tudom ütni a HP-mat, nem? Nem olyan ördöngős ez. Ott pedig nyomtam. Ez ott nem voltok, és ott gecire nyomtam, bazd meg. Charged heavy az így. Az honnan a faszomból? Most úgy őszintén. Ez a lökésük, ez nem sebez, de... Isten, bazd meg! Azt a geci! De ott is megint nyomtam, nem, ez gecire nem okés, hogy nyomom és nem történik semmi. Ha nem nyomom, akkor azt mondom, találjon el és sebződjek meg, de tövig nyomom azt a tetűbaszott L1-et itt is és nem történik semmi. Hallott, szopjál már le egy gigafaszt. Aha. De most az a végén, az a... Halljátok, én ott a leges legvégén én meg nem mondtam volna, hogy az egy Perry volt ott. For real. Meg nem mondtam volna, hogy az ott egy Perry volt. De igen, egyszerűen a blokkolás. A blokkolás lesz itt a fő. A szágom, de egyszerűen bizonyos szempontból annyira kibaszottul clunky a combat, hogy uah. Én azt terveztem, hogy akkor fölnyom az agility 10-ig, hogy akkor tudjam használni azt a... Sőt, igazából én most csirke leszek, és azt mondom, hogy vissza is megyek. És akkor tudom használni azt a kardot. Meg most akkor átmegyek Umbrálba, és akkor ott, mert ott úgy is tudom növelni a szorzót, meg minden. Meg megnézem, hogy ez a nagy darab barom, ez újra termelődik-e. Na, Ubráden. Oké. Okay. 10-es Agi. Restó.
tudok a bleedet. Aha, ott láttam is valami effektet. Aha, jobbnak tűnik, mert itt eskü látok valami bleeddel kapcsolatos történetet. Na most kipróbálom, hogy csak izé singlebe. Aha! Folyamatosan érződik, hogy vérződik. Hogy úgy mondjam. Ha megengedhetek magamnak egy ilyen kis kiszólást. Százat, mennyi? Hogy ő respawnol. Respawnol az a nagy darab, hát... jó, oké, leszedtem. Örüljön magának, hogy kemény. Egyszer nekem most elég volt. Egyszer nekem most elég volt vele. Emberkedni. Ó, ráadásul a stickkel tudom irányítani, hogy merre essen. Mi a faszom? Bazd meg! Hárbas! Úristen! Úristen! Ez valami... Várjál, nem jó. Az olyan, mint valami kaszás. Hát ez a vép, hogy meg tudtam menekülni. Aha, sokáig vagyok Umbrában, igen. Már ott volt a hármas szorzó, akkor jön az a kaszás geci. Hát azzal most én még úgy nem igazán... Nem igazán akarok emberkedni. Most már majd... Jó, majd később lehet, de... De most úgy még nem. Aha, ez a dupla szúrás se rossz. Ó, de jó. Na jó srácok. Upgrade-enelünk. Szintén azt mondom, hogy menjen most a Vitality-re. Jó. Megvagyunk az első résszel. Kövűben innen folytatom. Én meg kiszok egy kávét, erre rá kell készülni. Sziasztok!